Kedves nézőink, igen, régen jelentkeztünk már kulturális ajánló műsorunkkal. Most, hála Istennek, itt vagyunk a Találkozások házában, és Kulcsárné Jutka fog nekünk olyan újdonságokról beszélni, ami önöket is érintheti. Nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit. Hát való igaz, régen találkoztunk már kulturális programajánló formájában, de most egy pár újdonságot szeretnék a kedves televízió nézők figyelmébe ajánlani. A járványügyi helyzet, hál' Istennek, április 9-e óta újra lehetővé teszi, hogy a városi könyvtárból lehet könyveket kölcsönözni. A kölcsönzés a már eddig megszokott módon történik a teraszon, tehát telefonon, e-mailben, messenger üzenetben leadott igények alapján a kollégák összeállítják a könyvcsomagot, és előreegyeztetett időpontban itt hátul a hátsó terasz részen át lehet venni ezeket a könyveket, és lehetőségünk van a könyveknek a visszavételére is. Tehát én arra szeretnék buzdítani mindenkit, hogy akinél otthon kikölcsönzött könyv van, akkor most már bátran hozza vissza, hiszen itt a könyvek karanténba kerülnek, illetve ózongenerátoros fertőtlenítésen esnek keresztül, és ezután újra kölcsönözhetővé válnak majd az olvasóink számára. Egyelőre ennyi jó hírrel szolgálhatok a könyvtári szolgáltatásokat illetően, és bízunk benne, hogy hamaros a járványügyi helyzet lehetővé teszi azt, hogy személyesen is találkozzunk olvasóinkkal, illetve a múzeumban a könyvtárlátogatók, konkívül a múzeum látogatóival, illetve a Találkozások házában is, ha lassan is, de bízunk benne, hogy hamarosan beindulhatnak a rendezvények. Korábban már mondtam, hogy attól függetlenül, hogy járványveszély van, és nem látogathatják a Találkozások házát, de nem tétlenkedtek, hiszen gondolni kell azokra az időkre, amikor már nem lesz járványveszély, és lehet rendezvényeket csinálni. Mik vannak terben, lehet-e tudni? Így van, tehát most még egyelőre online térben, tehát április hónapban online térben készülünk a programjainkkal, rendezvényeinkkel a múzeumban, a Találkozások házában, illetve a Városi Könyvtárban egyaránt. Amit szeretnék most a kedves televíziónézők figyelmébe ajánlani, új kezdeményezésünk az online jóga Ágival. Tehát itt a kollégák megkeresték az online jóga órának a résztvevőit, ami tulajdonképpen azt jelenti, hogy Szentesi Ági videófelvétel formájában tartja az órát, egy zárt csoportban a Facebook oldalon lehet ehhez az eseményhez csatlakozni, és egy meghatározott ideig érhető el az online foglalkozás. Ebből szeretnénk egy rendszert kiépíteni, ameddig a pandémiás helyzet nem teszi lehetővé, hogy személyesen vegyenek részt a jogázni vágyók a foglalkozásokon, online formában akkor ezeket a gyakorlatokat megnézhetik, és otthon mindenki a saját tempójában ezeket a foglalkozásokat tudja végezni, és gyakorlatokat végezni. Lépjünk egy jó nagyot, és nézzünk még előrébb. Gondolok itt olyanra, hogy azért öhönforgató, vagy augusztus 20-a, vagy ezekre hogyan tudtok, egyáltalán lehet-e készülni? Hát igen, tehát itt már nagyon-nagyon sok verzió elkészült ugye január óta, tehát mi próbálunk mindent előkészíteni, és az adott helyzetnek megfelelően ezeket a programokat aktualizálni. Tehát ebben az évben mindenféleképpen azt szeretnénk, hogy az öhönforgató verseny és néptánc találkozó megrendezésre kerüljön. Tehát az eredetileg tervezett május végi időpontban sajnos a program nem fog megvalósulni, de bízunk benne, hogy az új dátum, ami július 31-e, a járványügyi helyzet már lehetővé teszi egy nagyobb szabású programnak a megvalósítását. Tehát ezeknek a nagy rendezvényeknek az előkészületei folynak. Biztos dolgot szerintem majd akkor fogunk tudni mondani, amikor már a nyitásra, illetve a korlátozásokra vonatkozó előírások valamennyire enyhülnek. De én úgy gondolom, hogy ha a lehetőségeink megengedik, egy nagyon nagy szabású programnak nézünk elébe, és olyan előadók fognak itt Tiszavasváriban színpadra lépni, ami eddig az önforgató történetében még nem fordult elő. Tehát én úgy gondolom, hogy nagyon jó program lesz, neves előadókkal, csak abban bízunk, hogy a járványügyi helyzet ezt lehetővé tegye, ennek a megrendezését. Nagyon kíváncsi vettél szerintem most mindenkit, te beléd folytottam a szót. És ugye azon túl, hogy
hogy ugye az öhönforgató egy picit szokatlan időpontban kerül majd megrendezésre, hiszen a nyár kellős közepén erre még az öhönforgatók történetében nem volt példa. Tehát mi készülünk nyári programokkal. Tehát terveink között szerepel, hogy mihelyt a járványügyi helyzet lehetővé teszi, akkor minden hétvégén vagy a találkozások háza előtti téren, vagy pedig a Szent Mihály téren valamilyen nagyszabású kulturális esemény várja majd a tiszavasváriakat, illetve az idegenforgalmi szezonban tiszavasváriba látogató kedves vendégeket. Tehát a terveink között szabadtéri színház, operettest, piknikmozi szerepel, aztán augusztus utolsó hétvégén egy ilyen utcazenei fesztiválnak, a mini utcazenei fesztiválnak a szervezésében gondolkodunk. Természetesen a helyi csoportoknak, a helyi művészeti csoportoknak is teret engedünk. A fúvós zenekarunk, a gőbölyös néptánc csoport is szerepel a felkérések, vagy a felkért előadóknak a listáján. És ugye ennek a nagyszabású programnak a megvalósítására három nyertes pályázat is lehetőséget biztosít majd, hiszen a topos pályázatok keretében a Gyere a térre helyi közösségi programok megvalósítása Tiszavasváriban, aztán Együtt egymásért, társadalmi integrációt elősegítő programok megvalósítása Tiszavasváriban, a Találkozások házában, illetve Együtt könnyebb, társadalmi integrációt elősegítő programok megvalósítása Tiszavasváriban, a Városi Könyvtárban. Tehát ezeknek a programoknak, vagy ezeknek a pályázatoknak, a pályázatokon elnyert támogatás biztosítja majd ezeknek a programoknak a sikeres megvalósítását, és bízunk benne, hogy hamarosan erre is sor kerülhet, hiszen például, ha a könyvtárat vesszük, akkor állatasszisztált, tehát kutyaterápiás foglalkozásokat tervezünk majd óvisoknak, általános iskolásoknak, illetve a terse tagjai számára, aztán lennének meseterápiás foglalkozások, író-olvasó találkozók, tervezzük Berecz Andrásnak a meghívását ide Tiszavasváriba, a Városi Könyvtárba, vagy például a Találkozások házában pszichológus, toxikológus előadása valósul meg, a generációk közötti párbeszédnek az elősegítésére különböző zenés-táncos rendezvényekben gondolkodunk. Tehát mondom, mindez akkor, hogyha a járványügyi helyzet lehetővé teszi, de ugye természetesen ezeknek a programoknak az előkészületei azok már zajlanak, illetve már pont is kerül némelyik programnak a végére, tehát bízunk benne, hogy hamarosan nyithatunk, és ha korlátozásokkal is, de ezeknek a programoknak a megvalósításában, meg, illetve megvalósulásában reménykedünk. Hát így, hogy hallgatva, amiket terveztek, nagyon úgy nézem, hogy szakítva az eddigi hagyományokkal nyáron nem lesz zárva a Művelődési Ház Könyvtár és Múzeum. Se a könyvtár, se a múzeum, tehát ugye ez már tavaly évben, illetve az előző évben sem zártunk be, de mondom, ha most a járványügyi helyzet lehetővé teszi, tehát a nyári időszak lesz az, ami a tulajdonképpeni nagy üzem lesz, de addig is ugye az online térbe várjuk az érdeklődőket, illetve a kedves látogatókat idézőjelbe, hiszen a Találkozások háza kollektívája különböző programokkal készül, így a Földnapja alkalmával egy plakát készítő versenyt, pályázatot hirdettünk. Mutassátok be, hogy hogyan védhetjük meg a Földet, és hogyan segíthetünk rajta. Tehát ez tulajdonképpen ennek a pályázatnak a mondani valója. A3-as technikával, A3-as méretben bármilyen technikával készülhetnek ezek a plakátok, és természetesen természetfotókat is várunk. A beadási határidő április 23-a, és ezekből az alkotásokból egy kiállítás fog készülni. Aztán egy újszerű kezdeményezés, egy utcagaléria is készül majd itt a Találkozások háza előtt, addig, amíg ugye az intézményünk zárva lesz, és ide várjuk azokat a fotókat, amik otthon a családi archívumban vagy a számítógépen megtalálhatóak, és ezek felelevenítik a kulturális közösségi emlékeinket, tehetünk egy időutazást, tehát várjuk a
a 80-as, 90-es vagy a 2000-es évekből származó rendezvényfotókat, és ezekből a fotókból itt a Találkozások háza előtt szeretnénk majd egy szabadtéri kiállítást készíteni. Aztán a kollégák készülnek az anyák napjára is, hiszen az egyik legszebb ünnep május első vasárnapja az anyák napja, és anyák napi fotózásra várjuk majd a családokat, a gyerekeket, az unokákat. Itt a Találkozások háza előtt egy kis szabadtéri fotófalat fogunk berendezni, és az itt elkészített fotókat nyomtatott formában meg is kapják majd az érdeklődők. Tehát én azt kérem mindenkitől, hogy kísérjék figyelemmel a Találkozások háza, a Vasvári Pál Múzeum, illetve a Városi Könyvtár Facebook oldalát, honlapját, illetve a Városi Televízió adását, hiszen itt az események napról napra változhatnak, és mihelyt lehetőségünk lesz rá, én bízom benne, hogy hamarosan személyesen is találkozhatunk.